sokkal jobb így a kupakoknak a sorsa, hogy nem kikerülnek a szemétdombra, hanem újra hasznosítsuk, és ezzel nem pazarlunk. Ezt szerettük volna ezzel, hogy komposztálj, hogy védd a környezetet, szemetet ne dobj el a földre. Méhecskéket raktunk ki, és ezzel azt üzentük, hogy a méhek nagyon fontosak a mindennapi életben, mert ők porozzák be a virágokat, és nélkülük sok növény nem is tudna élni. A föld színes, de ne a szemetek föl legyen színes, hanem a természettől. Meg kell védenünk ezt a bolygót, mivel hogy ebből csak egyetlen egy van.